Mátyás király megesküdött, Alenkával Frigyet kötött. Szépséges ifjú hajadon az új magyar királyasszony. Elég keveset élt vele, csak három kurta éjjele. Negyed nap hírt hoz egy madár, talpra hamar, fegyverbe száj. Lent a dunai végeken a török ordas megjelent. Tüstént indulnom kell szívem, lent a dunai végeken a török ordas megjelent. Ha bánkódnál, búsonganál, álmatlanul virrasztanál, számlálgasd aranyaimat, őrizzed kőváraimat. Ne járj a kertben, kard zörög a bokrok közt, s megejtenek a csalafinta törökök. Nyerekbe zökken és gyors lován, kinyargal vár a kapuján. Le a dunai végekre, a magyar őrvidékekre. Mások földjét barangolod, a magadét hanyagolod, magad portáján néz körül, királynéd fogságba került, portján török haramiák elrabolták Alencsicát. Mátyás ingerülten felel. Tudod, kivel incselkedel, ne kísérts, ne kötődj velem, mert előkapom fegyverem. Háznépe mind eléjegyül, a komorna legeslegerül. Mind sír, kesereg, bánkódik, jaj, veszékül sopánkodik. Csak a király nem kesereg. Ne féljetek, jó emberek! Harmadnapra visszahozom báramba királyné asszonyom. Lábújhegyig levetkőzik, török gúnyába öltözik. Övéről görbe kard ragyog, kardján piros bojt szalagok. Mint szélvész, villám, mint vihar, jár föl alá gondjaival. Legtüzesebb fehér lovát kiszemeli, vezetteti, s menten meg is nyergelteti. Csattog a patkó, szál röpül, a szikra por körös körül. A sárga asztalnál megáll, s így szólal meg Mátyás király. Mondjatsza, érdemes basa, egy forduló hány pénzbe áll? Ez arany Mátyás verete, ismeri nagyja gyereke. Mátyás merészen így felelt. Színigazat mondok neked, minap megöltem a királyt, s elszedtem minden aranyát. Hé, hegedősök, kobzosok, egy ropogósat húzzatok! Alencsicát választja párjául magát. Egybe karolnak nyájasan, s míg görbelejtnek párosan, megkérdezi, ismersz-e hát? Dicső hitvesem, vártalak, reméltelek, kívántalak, látott köröttem, hány bolond berzenkedik, becész tolong, értem, csorgatják nyálukat, most töröljék szakálukat. S a basához fordul új fennem. Szabad-e tőle búcsút vennem? Szabad, szabad, hisz látjuk azt, jámbor, hogyha vagy, nem paraszt. Megkapja fehér karjait, merészen egyet kanyarít, vele lovára ülteti. Aztán, mint a sebes madár, a száva felé szökteti. Kartpengéjén kígyós sziszeg, hegyéből tűzláng sistereg. Jaj, annak, aki közelébe kerül az üldözés hevébe. Egymásra néz a sok török, s nyomukba, mint az ördögök. Mátyás mögött, Mátyás körül, török holtestek halma gyűl. Tova vágtatnak, s mi hamar felcsillanik a száva part. Beleveti habjaiba magát a nemes paripa. Meg-megrázkódik, megnyerít. Ismeri drága terheit, Mátyást, a dicső nagy királyt, s királynéját,
Alencsicát, kiszabadított asszonyát.